Betei Magyar Tannyelvi Alapiskola diákjai, pedagógusai és a minket támogatók szülők nevében szeretném elmondani, hogy nagy örömünkre szolgál, hogy ezt a megnyitó ünnepséget megtisztelte jelenlétünkkel Püspök úr, illetve a Diakóniai Központ vezetője, munkatársa. Nagyon szépen köszönjük az énekkarnak a szolgálatát, és hát lelkiekben megerősödve ezek után mindenkinek nagyon-nagyon jó munkát kívánok, és szeretném, hogyha figyelnének néhány szervezési kérdésre, amit elmondanék. Az osztályfőnökök, tanítónék, tanítóbácsik vezetésével most azokra a kijelölt helyekre fogunk vonulni, ahol osztályonként, csoportonként a munkát fogjátok végezni. Elmondanám gyorsan, hogy hogyan. Tehát az első, második osztályosok a két épület közötti területet teszik rendbe, harmadik, negyedik, ötödikesek ezt a területet, ahol mi vagyunk, és az iskola épülete előtti részt. A 6-8-9-es lányok a röplabdapályához mennek, a fiúk pedig az ugrógödörhöz. Megkérném a hetedikeseket, hogy a virágágyásokat tegyék rendbe a mai nap folyamán, és a felnőtteknél egy kis olyan programváltozás történt, hogy a futópályához fogunk menni dolgozni, úgyhogy megkérném azokat, vagy a felnőtteknek a többségét, hogy majd oda jöjjenek segíteni. A fújafákat, amelyeket itt a kis járda mellett fogunk elültetni, majd minden osztályban hozzájárul, mindenkinek lesz saját védősége alá helyezett pálya, úgyhogy ezt majd az osztály együtt fogja akkor elültetni, amikor arra felszólítunk benneteket. Úgyhogy köszönöm szépen még egyszer, és mindenkinek nagyon jó munkát!